5 nap bér, eddig fizetett 300 eurót, még 600-at, még esetleg 800 eurót. Akár, tudok mondani 3 önkormányzatot, nagy önkormányzatokat, igaz? A villanyát együtt, ha ezt neked odaadjak, akkor öngyilkos vagy. Most, tehát most van 6 nagy rendezvényünk, mindenhol örülnek, hogyha valaki hozza a turistát. Mi 3000 eurót nektek kifizetünk, szerintem eleve nem fér, hogyha én évente 80 000 eurót investálok abban, hogy itt legyen egy nagy fesztivál, még a önkormányzat tavaly csak nekünk adtátok ki, senki másnak. Még rajtunk szerinted milyen van a falnak kifizettük, tehát nem gondolod, hogy nem akarom egy héten a falnak milyen van belőle, majd egyszer megkérdeztem tőled, szalszom megkérdezem mindig, aztán beleszámolsz a tudod, mennyi munkás, mikor dolgozik ott a falukén. Tudod, mennyi vizet hordjunk oda? Vizet kifizettük. No. Vizet akkor kifizetik. Villanyaiba kerül, mert a nagy minden reflektor, minden ott megy rendszer fotballparról. Tudom, mennyi meg a fotballparról. Egyik évén kiszámoltuk, nem ért el a 200 eurót. Tavaly előtt kiszámoltuk. Tavaly kiszámoltuk, az elérte az 500 eurót. Na hát. Mert tavaly előtt nem volt olyan nagy színpadon, mert nekünk a fotballparra nem tudjuk. Akkor is a fotballpályára volt. Hát a király. A nagy színpadon múlt éven van ott. Nem, már 2-szer volt. Tavaly előtt is ott volt. 100 valahány euró, mikor először rákötött. Jó, erről nem fogunk kiadni, ez egy téma. Lancia parancsoljon. Csak azt szeretném mondani, hogy itt elkezdődött egy vita valamiről, aminek az elején van. Ez szerintem egy optimális konstruktív, mert nem lehet eldönteni 5 perc alatt, hogy 150 000 hova fogunk dugni. Igen? Más az, jól mondta Iveta, hogy ha a falunak itt arról kell dönteni egyáltalán, hogy eladjuk, vagy nem, vagy túloldobjuk relag. Mert ha eladjuk, akkor törüljük meg a szajunkat falunak, hogy csak mehessünk nézni, vagy vendégnek. Ha megmarad, hogy túloldobjuk prenajónak, akkor lehet arról gondolkozni, hogy még lesz valami belőle a falunak is. De úgy, ahogy Iveta mondta, hogy ha eladjuk, akkor egyszerűen ki kell jelenteni a Renault-útjást, mert 150 000, ha én csak rá pénzre appellálok, amit maga mondott, 150 000 euróról van szó. Most maga mennyire biztos benne, hogy jó, szépek a tervek, de nem ugrik bele egy második, harmadik, mikor lesz a Villaszén a Renault-útjás, és akkor meglicitálja 200 000 euróra, vagy feljebb. És mi lesz belőle? Jön egy developer, ami elviszi, falu megtörüli, 200 000 euró lesz a falunak, és még akkor, csak ez egy példa, és még azt szeretném tudni, hogy avval a pénzzel majd hova fog jutni. A választott tisztségviselőknek, én is tagja vagyok több választott testületnek, meg az a dolga, hogy megismerjék a részleteit, miről is van pontosan szó, mert a Juliska néni, meg a Mari néni, akit amúgy nagyon szeretünk, meg tiszteletre méltó polgára egy adott településnek, lehet, hogyha egy projektnek a részleteit, a fölvállalt garanciákat, azt a pénzösszeget, amit ilyen alapon a falu be tudna söpörni, nem ismeri, nem látja át. Lehet, hogy nincs minden attribútumnak a birtokában, ami egy ilyen döntéshozatalhoz szükséges. És higgyék el, hogy itt ami csak elhangzott egy összeg, hogy 150 000 euró, nem tudjuk, hogy mennyi lesz a értékbecslésnek a végeredménye, de 150 000 euró egy hosszú távú bérletből kinyerni, úgy, hogy a szezon ténylegesen körülbelül 5-6 hónapig tart, tudják önök is, hogy mennyi ideig tart. Tehát ha itt hosszú távú bérletbe kerül a kemping, már pedig hiszek benne, hogy ezt még lehet próbálgatni, most még bele lehet futni még egy másfél évet, majd üzemelteti az önkormányzat, és végül önök fogják azt mondani, hogy adódjon bérbe a kemping. Ha bérbe adódik a kemping, akkor először is ugye kellenek garanciák, hogy ez az investor meg tudja csinálni, amit meg akar csinálni. Másfelől meg a hosszú távú bérletbe kerül a kemping, ahol ugye a projekt lehetőségek jócskán korlátozottak, akkor ezt az összeget, ami 150 000 euró, vagy legyen 160 000, nem tudom, lehet, hogy 170 lesz a vége, akkor ezt kb. 40 év lenne összeszedni hosszú távú bérletből. 40 év múlva nem, hogy önök, már mi se leszünk sehol. Valami olyan, úgy gondolom, olyan perspektívikus dolgot kell egyrészt az asztalra tenni, másfelől végeredménybe támogatni, amiből még önök, mi a saját életünkben valamiféle eredményeket láthatunk.
Lesz mondhatni, hogy én is átmányolom, jobb csapat vagyok. Kedves krasznaorkaiak, most itt vagyok, mint Gyuri hosszú rétűn, úgy sítok, mint most megyék képviselő, egyedüli a Javarosból, aki a Rozsnyai Javaros képviselőtársam egy idegenforgalmi bizottságban. Én feljöttem, mert hallottam a kezdeményezésről, és azért szeretném megkérni, senkit nem akarok megosztani most itt Balrajon, szeretném, ha Balrajon elindulna valami. Mert tényleg Balrajóra odafigyel, Kass odafigyel, Hosszú odafigyel Javaros. Nem mindegy, hogy mi történik Balrajon. Azért is mondom, hogy van egy ilyen kezdeményezés, én őrségbe összejöttem, hogy most azt összefutottunk nem régen, én lementem a rendezvényeket megnézni, ezért Balaton-Keszére. Van egy Balaton-Keszéri rendezvény, ami 2 vagy 3 évig úgy ment, hogy rabfizetéses volt. Az önkormányzat építse az önkormányzat. Most nem akarok, nehogy azt mondom, lobbizok neki, vagy akármi, de én most egy ilyen egyszerűen alautomasztott dolgokkal akarok ajánlani, hogy nem mentem megnézni a rendezvényeket, ott, ahol tényleg 2 vagy 3 minutban voltak nagyon a rendezvények, most felvett az ő csapatjuk, és össze olyan fesztivál, ahol tényleg nem tudom hány ezer ember volt az évben, és nagyon sok. Most egyszerűen nem akarom megosztani Balrai ember, csak azt volna jó, hogy most, mint hosszú évig én is vagyok képviselőként is, hogy valaki azt mondom, hogy haza falomba egy ilyen investíciót lehet, hogy 10 körömmel kapnak utalra. De most nem azt mondom, hogy nyilván Balrai csinálja. Itt a lehetőség. Jó, csak azért mondom. Hallgass ide, krajski poslanec, čo si priniesol do Rožňavy nejakú robotu, o tom rozpráva. Keď si krajský poslanec, o tom rozpráva, nie o hlúpostiach, o tom rozpráva, že si priniesol do Rožňavy na 100 ľudí nejakú robotu, potom budeme tak tlieskať. Či si možno ich, či nie to je. Nerozprávaj také čoci. Nás to nezaujíma, keď si poslanec krajský, ja ťa nepoznám, ja ti toľko hovorím, že priniesť do Rožňavy na 100 ľudí robotu, potom tak budeme tlieskať. Dobre? Dobre, 5 minút Hogy én nem akarok senki, azért nem akarok megosztani Krasznaorkaiakat. Én csak azt szeretném, hogy a régióban jöjjön valami beruházás, most csinálj meg maguk akarni, mert nagyon jó volna. Azért mondom, Balrajónak mindig egyszerűen Balrajának azt mondja, hogy példaértékű legyen mindig, mert valahol Balra, hogy mi van Balra, azért felfejekről minden. Azért mondom, nem jó ez, amikor itt most az emberek piaskolnak egymásra, beszélnek egymásra, jó, egy közös nevezőre jutni, hogy valamit kezdeni, mert tényleg, hogy bírja az önkormányzat feltartani, ki tud mennyit investálni. Én most nem azért most, mert csak az én vélemény mondom, nagyon képviselő vélemény, ezért mondom az egész. Nem akarom senkit megosztani semmivel, csak azt szeretném, hogy indulna valami, meg tényleg fogjanak össze Balraik, és legyen valami Balra, mert az fontos a régiónak is. Igen. Micsoda? Én nem a falumban, a Márlánk ott van. Én nem azt mondom. Gyurika, Igen? testületi jogaróton van, nagyon jól tudod. Egy dolog a felszólalásodban igaz, az pedig az, hogy Krasznaorkán hiányzik az összefogás. Ezt az egyet pontosan fejünk alatt az. Igen. Ezzel az egyet biztosan. Törvény szerint muszáj a képviselőnek, ami először szállal parancsolni. Csak egyet akartam, de köszönöm szépen akartam, hogy tényleg, hogy jó, hogy csak összefogás és indulna valami tényleg is, mert nagyon fontos volna azt, hogy viszont mindig viszont. Majd kerekesen még leültünk, majd nézzük. Jó, azért mondom.